Sziasztok, Gerda vagyok, üdvözöllek titeket a csatornámon. Most a mai alkalommal egy olyan videót készítek nektek, hogy már elég rég jártam drogériába, viszont most be kellett ugrani pár dolgot venni otthonra. Nyilván, ahogy megyek a pénztár felé, ott megyek el a sminkes blokkok mellett, és akkor mindig rá szoktam nézni. Ritkán vásárolok egyébként drogériából, de van egy-kettő termék, ami nagyon bevált, és szeretek ott vásárolni. Viszont Catrice-es termékem egyébként nem sok van. Most így hirtelen nem is jut eszembe, amilyen Catrice-es lenne. Talán régen ilyen szemöldök vagy ilyen szemöldök ceruzát használtam tőlük, de most hirtelen nem tudom. Viszont nagyon sok jót hallok egyébként a palettákról, tehát mindenről. Egyébként ilyen Catrice-es palettát azt próbáltam már, az tényleg nem volt rossz, de nekem egyébként nincsen. Ja igen, tudom, műszempillám van Catrice-es, azok viszont tényleg nagyon-nagyon tök jók ilyen. És ahogy jöttem el ott, így megláttam, hogy a Catrice-nél le van árazva pár dolog, és hát mondom, nézem, mi az, ami le van árazva ilyen 4000 forintról 800 valamennyire. És aztán látom, hogy ez egy ilyen arc pirosító paletta, és egyébként én nagyon szeretem a krémesebb ilyen kontúrt, meg pirosítót, arra nagyon jó egyébként rádolgozni porral, tehát egy nagyon jó kis alapot ad meg, és akkor láttam meg ezt a kis palettát, erre egyébként az van írva, hogy Face and Cheek paletta, ami annyit jelent, hogy ugye arcra, illetve ugye az orcára lehet használni, és én nagyon szeretem a krémes palettákat, de most erre gondoltam, hogy készítek egy ilyen videót. Egy 800 forintos, ugyan le volt árazva, de mit lehet várni egy ilyen összegű arcpalettától. Annyit csináltam, hogy a szememet kisminkeltem, illetve az arcomra tettem egy ilyen naturálisabb alapozót, úgyhogy most erre fogok felvinni ebből, és akkor utána pedig rádolgozunk porral. Ezek ilyen krémes állagok is egyébként, én ezekben nem szeretek belenyúlni se ujjal, se beauty blenderrel, mert általában azzal szoktam ezt is felvinni, hanem most én annyit fogok tenni, hogy ilyen ecsettel kiveszek erre egy kis anyagot, mert én ilyenekre szoktam mindig tenni az alapozót, korrektort, ami ilyen krémes, és így tudom a legkönnyebben használni, mert mi van abban az esetben, hogy nekem ez a paletta annyira be fog válni, hogy nem csak magamon fogom használni, hanem hogyha valakinek készítek sminket, akkor neki is fogom. Tehát én nem szeretném azt, hogy én belenyúlok az én beauty blenderemmel, vagy az én ecsetemmel, amivel az arcomra teszem, majd nem volt elég, és akkor még kicsit tumkolok rá, és akkor megint használom, tehát hogy az ilyenkor, amik lejönnek az arcról, akár ilyen elhalt hámsejtek, vagy sminkmaradék, vagy bármi, ami ugye rajta van jelenleg az arcon, én nem szeretném, hogy az ugye belekerüljön. Szerintem ez ugye magán az állagán egyébként tud rontani, illetve a szavatossága az nem fog addig élni. Tehát ez ugyanúgy van, hogyha mondjuk veszünk egy krémet is, akkor abban se ujjal nyúlkálunk, mert az se higiénikus, neked is lehet bármi a bőrödön, hanem egy ilyen kis patulával vagy bármivel belenyúlunk, rákenjük akár ugye itt a kézfejünkre, és utána szépen felvisszük az arcra. Tehát az a lényeg, hogy semmilyenben ne nyúlkáljunk bele, mert az ronthat ugye az állagán, illetve ugye felhasználhatóságán. Tehát akkor én most egy ilyen kis ecsetet magamhoz veszek, és akkor ebből a krémes pirosítóból fogok most ecsettel kivenni, és akkor rárakom erre a kis szívecskére, és innen fogom majd felvinni az arcomra. Minden esetben ugye én tiszta ecsettel fogok ebbe belenyúlni, tehát így ez teljesen higiénikus. Jó. Hát levettem ennyit, remélem ez elég lesz, és akkor most fogok én a Beauty Blenderre rátenni, és mivel én a kontúrozásnál a pirosítóval szoktam, ez elég erősnek tűnik, kezdeni, így most is azzal fogom. Meglátjuk, hogy tudom ezt eldolgozni. Igen. Ebből úgy látszik, hogy nem kell ennyit felvinni, ez kicsit sok. A másik oldalra biztos, hogy sokkal kevesebbet fogok. Igen. Jó, hát tudunk persze ezen majd azért javítani, de ez kicsit több lett, mint amit szerettem volna. Úgyhogy én nem is veszek rá új adagot, hanem ami még rajta maradt, szerintem bőven elég lesz, hogyha azt használom. Így van. Látjátok? Így, ennyi elég is lett volna. Hát igen, az oldal egy kicsit erős lett.
Most itt a blendernek a másik felével egy picit próbálok levenni belőle, hogy ne legyen olyan baromi erős. Így. Talán egy kicsit jobb, és akkor talán még ide viszek is fel egy picit. Így. Szuper! Akkor van benne egy bronzer, azt is ki fogjuk próbálni, és akkor ugyanezzel az ecsettel fogom én azt kivenni, csak letörlöm, hogy ne színezze be. Hát hogy a pirosító része egyébként ilyen erős volt, akkor lehet, hogy az is az lesz, úgyhogy ebből nem kell olyan sok, de talán ebből is több sikerült. Jó, a Beauty Blendernek ugyanazzal a felével fogom felvinni. Fogok egy kis tükröt közben, mert van benne egyébként tükör. Jó, és ugye kicsit rádolgozok a pirosítóra, de a pirosítót azért meghagyom, meg ugye az van a felső részen. Így a kettőt egyébként, hogy most így egybe dolgozom, itt tök szépen mutat. És ez nem is olyan erős, ez tök jó lesz így, ilyen bronzernek, kontúrnak. Viszont ebből többet tettem ki, és nem lesz elég, úgyhogy még veszek ki a másik oldalra is. Jó, akkor a másik oldal. Aha. Igen, lehet, hogy a pirosítóból ide egy picit visszateszek, na nem annyit, mert ez már így nagyon sok lesz. Így. Na, így már alakulgat. Fölülre is teszünk belőle. Szinte a homlokom közepéig szoktam egyébként ezt bevinni. Egy nagyon pici helyet hagyok középen, nagyon szép kontúrt tud adni. Jó fényes egyébként, tehát nem fénylett így a bőröm, de úgyis majd azért mattítunk rajta. És ide is szoktam egyébként picit tenni. Még jobban adjon egy kis keretet az arcomnak. És itt van még a highlighter is, azt is próbáljuk ki. Van benne 2 fajta, és akkor én szerintem most csak a felsőt fogom kipróbálni. Ebből is veszek ki egy kicsit, ezt viszont lehet, hogy ujjal fogom felvinni. Mindjárt itt ki is próbálom a kezemen. Aha, elég szép. Ahogy így a kezemen kipróbáltam, már amennyire látszik, nem annyira. De nézzük akkor az arcon. Ehhez kell nekem egy kis tükör is. Szép. Ilyen állagú highlightert egyébként még nem használtam, mert van ugye folyékony highlighterem, meg nyilván ugye por, de ilyen, hát nem is tudom, ilyen krémes állagot még nem próbáltam. A szám fölé szoktam mindig tenni, a nózimnak a közepére, meg ide az orrnyerekhez is rakok egy kis highlightert. Esetleg ide. Na így nagyon fényleg. Én most pirosítóból, hát egy nem túl erőset fogok használni. Itt most a Juvia's Place-nek a pirosítóját fogom, méghozzá ennek az alsó részét, tehát hogy éppen csak egy kicsit pírt tegyek rá. Bronzerből pedig egy ilyen Sephorásat fogok használni. Szerintem sokat nem akarok ebből se tenni, csak hogy éppen
legyen. És hogyha ezzel meg vagyok, akkor viszont egy kicsit visszapúderezek. Vagyis hát ide még nem tettem púdert, ugye mindenképpen itt egy kicsit... de viszont még highlightert azt nem tettem, de azt púderezés után is tudunk tenni. És van akkor egy kicsit... És a legvégén egyébként még át szoktam egy kicsit púderezni egy semlegesebb színnel, hogy ne legyen ilyen erős. Illetve egy kicsit tudunk így mattítani is rajta. És a legvégén egy pici highlightert fogok még tenni, ide a szemöldökömhöz. Csak egy ilyen ecsettel, nem akarok olyan 100%-os precízséggel, picit így össze is dolgozom. Jó, és akkor ide viszek a highlighterből, ahova előbb is raktunk. Jó, és a számba szerintem valami szájfényt keresek, és akkor azt felteszem. Fel is tettem egy szájfényt, hogy akkor teljes legyen a smink. Hát ez lett a végeredmény. Még itt egy picit veszek le belőle. Összességében egyébként azt mondanám, hogy itt a kamerában a fények miatt picit erősen. Úgyhogy ha nézem magamat a tükörbe, akkor így egyébként nekem ez így tök jó belefér amúgy. Tehát, hogyha megyek valami alkalomra, és kell egy kicsit erősebb arckontúr, vagy bármi, akkor ez nekem tök jó belefér. Majd ki fogom még egyébként próbálni ezt a kis palettát, hogy ha kevesebbet viszek fel, akkor hogyan működik. Egyébként a bronzer részt egyébként tök jó volt. Ami nekem legjobban tetszett, az a highlighter. Úgyhogy valószínűleg, hogy ezt ki fogom majd még máskor is próbálni, meg a másik színt is. Úgyhogy összességében egyébként nem rossz ez a kis paletta, viszont mindenféleképpen úgy kell erre a palettára gondolni, hogy olyan vegye meg ezt a kis palettát, aki azért már egy kicsit tud sminkelgetni, tehát hogy ne az legyen, hogy rossz helyre viszi fel, sokat visz fel, nem tudja szépen eldolgozni. Én mindent egyébként blenderrel szoktam eldolgozni, én úgy gondolom egyébként, hogy ezzel sokkal szebben lehet, mint mondjuk egy ecsettel. Valaki olyat is csinál, hogy esnek ecsettel, utána ezzel rádolgozik. Én mindent ezzel szoktam, és akkor szerintem sokkal szebb, egyenletesebb lesz a hatás. Nos, hát akkor ennyit erről a kis face palettáról. Remélem, hogy nektek is tetszett a videó, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok be, és iratkozzatok fel. Aztán pedig hamarosan majd érkezem a következő videóval. Sziasztok!